hogy milyen is az élet. Másolat. Legalábbis az enyém mindenképpen. Mert minden eltelt másodperccel ráébredek valóságára. Ömlengve, de mindannyian vásárlók vagyunk. Kitaszítottak a boldogság hálójában tetvészkedő fizikai roncsok. Elfeketedett tüdőm beszívja a hazugság első lehelletét. Én az ő másolata vagyok, ő pedig egy másiké, a másik pedig egy harmadiké. Megvesszük azt, amitől azt gondoljuk, hogy élünk. Képzel már el, szakítottam Mónival. 6 nap hiány, fél év. Hallod? Nóri! Tényleg, mindegy, menjünk legyorsulni. Jaj. Jöttem esőben, sűrű sárban, roppant hegyeknek árnyékában, lassan szitáló őszi ködben, s még meg se kérditek, miért jöttem. Gyere már, cica! Ezzel a kocsival akarják megnöveszteni a micsodájukat. Emlékezzél, meg kell, hogy ismerj engem. Egyszer, mikor nagy bánatod volt, észrevétlen nyomodban mentem. Már rég nem értek semmit. Ahogy itt szétnézek és látom a rengeteg maga elé révedő torzembert. Nem értem, mi a céljuk. Miért indulnak el munkába, a gyerekükét, a szeretőjükhöz, mikor nem sokára meghalnak és fosztótetemek lesznek a föld mélyén. Különálló vagyok. Parazita a hömpölygő hangyabolyban, aki csupán létezik. Bejön? Na. Mennyire jó képet csinál? Na, takarodj már. Azért ez sokkal jobb, mert... Neki könnyű. Ők már beleszülettek apa kocsijába és állásába. Meg se kérditek, miért jöttem. Ez a fotós fiú igazán benyúlhatna a bugyimba. Én az ő másolatom vagyok, ő pedig egy másik, a másik pedig egy harmadik, a harmadik pedig egy negyedik, a negyedik pedig az ötödik, az ötödik pedig a hatodik, a hetedik pedig a nyolcadik, a nyolcadik pedig a kilencedik, a kilencedik pedig a tizedik. Az ő másolatom, ő pedig egy másik, a másik pedig egy harmadik, a harmadik pedig a negyedik, a negyedik pedig az ötödik, az ötödik pedig a hatodik, a hatodik pedig a hetedik. Fiatal ember, miért nincs maga a kortermény? Fiatal ember, Én az ő másolatom vagyok, ő pedig egy másik, a másik pedig egy harmadik, a harmadik pedig egy negyedik, a negyedik pedig az ötödik, az ötödik pedig egy másik, a másik pedig a nyolcadik, a nyolcadik pedig a tizedik. Én az ő másolatom.